Üdv mindenkinek! Közepesen biztos vagyok abban, hogy ebben a pillanatban most éppen nem álmodom, ugyanakkor ti is teljesen bizonyosak lehettek abban, hogy semmiféle hardware-t nem szereztem magamnak, amivel fel tudok venni Xbox 360-as gameplay videókat. Nem, amigos, ugyanis ez itt valóban a Sonic 06 akar lenni, azonban nem konzolon játszva, hanem motherfucking PC-n, baby! Bizonyos technikai ismeretekkel rendelkező, hozzám hasonló, nekem nincsenek ilyenek, megszállott 06 rajongók egy csapata ugyanis fogta magát és elkezdte egy az egyben újraalkotni az eredeti játékot PC-n Unity Engine-t használva. Tudtommal az eredeti játék eredeti nyersanyagait használják fel ennek a remake-nek az elkészítéséhez, mindemellett pedig, ahogy most látom az események alakulását, elsődleges szempont az, hogy tartalmilag a lehető legközelebb legyen az eredeti ötletéhez a játéknak, tehát nem lesz egy az egyben ugyanaz technikailag, például, mert a hibák egy részét, vagy amennyit csak tudnak, igyekeznek kijavítani, ez viszont egy más tészta, mert a hibák kijavításával más hibák is adottak ebben az új változatban, tök mindegy, attól még teljes mértékben játszható, efelől biztosíthatlak titeket, hanem arra törekednek a készítők, hogy azokat a funkciókat, melyek a bolti 06 verzióból kimaradtak, de bele voltak tervezve, például Metal Sonic unlockolhatósága az SADX-hez hasonlóan, ezeket mind vissza fogják tenni ebbe a verzióban, már hogyha befejezik egyáltalán. Ebben a pillanatban még aktívan tart a fejlesztési ciklus, de figyelembe véve a tényt, hogy kb. Másfél évig tartott kiadniuk Kingdom Valley-nek az egy harmadát demo verzió formájában, én azért még annyira nem dörzsölgetném a tenyereimet össze a teljes verziótól. Nekem személy szerint már az is maradéktalanul megfelelne, hogyha Kingdom Valley-t be tudnék fejezni elejétől a végéig, már ami a Sonicos verzióját illeti, vagy esetleg, ha belefér még egy Crisis City-t, de a teljes játék el újra remékelés az egy nagyon nemes gondolat, de szerintem ennek a 12-15 embernek, akik éppen dolgoznak ezen, egy kicsit nagy falat lesz. Bár az is igaz, hogy lehetséges, hogy most, hogy az alapjáték alapfunkcióit, tehát az ellenségeket, meg a power-upokat, meg a gravitációt, meg a player karaktereket megcsinálták, akkor fel fog gyorsulni a fejlesztése a projektnek, de én részemről csak egy Crisis City-t és egy Kingdom Valley-t akarok, ennyi. Más nem kérek, tehát hogyha el fog készülni a teljes, nagyon fogok neki örülni, de nem hiszem, hogy erre az életünkben sor kerül. Na de ki vagyok én, hogy negatív realizmust pöfékelve árasszam magamból a rossz indulatot? Emberek, ez egy hihetetlen teljesítmény, már csak ez a demo is, hogy ennyire egy az egyben visszaadva sikerült újra teremteniük az eredeti 06 élményt, kicsit átfoltozva, kicsit átalakítva, de mégis ugyanaz az élmény, kicsit megnehezítve ráadásul, mert sokkal nehezebb becsalankot szerezni, mint az eredeti játékban, akár a demóban is. Ez önmagában egy hihetetlen teljesítmény, és nagyon-nagyon örülök neki, hogy végül, ha már csak ezt a demót is, de a saját kezeimmel játszhatom billentyűzetten 800x600-ban, baby, mert magasabb felbontáson nem megy a játék, de ha valamelyik költöknek van magasabb potenciállal rendelkező hardvere, annak mindenképpen csak ajánlani tudom, de azok, akiknek esetleg ez nincsen meg, ezen videón keresztül üzenem, hogy az 512 MB-os videókártyával biztosan elmegy a játék. Nyomás kipróbálni, amigos, ezzel a végszóval pedig Spyro Guy kijelentkezik. Szevasztok! Oh, yes! És természetesen van letöltési link a leírásban.